Sziasztok! A mai nap Derecskére látogattam, mégpedig azért, hogy meg tudjam mutatni nektek egy autentikus hagyományokra épülő derecskei májas hurka receptet, amit egyébként, ha leutánoztok, vagy el fogtok készíteni, akkor nem fogtok benne csalódni, mert szenzációs. Viszont emellé készítek almából egy olyan italt, ami talán így a télvíz idején a sláger is lehet, és ki fogja ütni majd a forralt bort, hiszen a szinte friss almaléből készült kis alkohollal és fűszerekkel, például narancshéjjal, lájmmal, gyömbérrel és szegfűszeggel ízesített ital egyszerűen méltó párja lesz ennek a csemegének. Na de nem csak hurka lesz, hanem kolbász is. Hát itt Sanyi kezemunkáját dicsérő száraz kolbászról van szó, amit szintén megmutatok neki, és kielemezzük azt is, hogy vajon mitől finom a derecskei száraz kolbász. Egy pár szóban azért el tudnád mondani, hogy ez az ízvilág tényleg, meg ez a szín, ez az összetétel, hát ez hogy? Ez hagyomány, és gondolom azért hagyomány ápolás, mert hogy ez azért nem egy mai recept, ugye? Természetesen szülőktől mindenonnan hagyományozódik ránk úgy, ahogy kell. Mint ahogy mindenfele csinálnak különlegesen finom termékeket, mi is megpróbáljuk azt, amit a szüleinktől. Ez helyi disznó? Ez abszolút. Aha, nagyon Ez komoly. abszolút hely, egy nagy súlyú disznó, Aha. és annak az érett húsát dolgozzuk fel úgy, hogy még a hozzáadott fűszerezés is helyben termel. Tehát a paprika helyi termelőktől származik, így van. Félelmetes. És a fokhagyma maga is például. Igen, mert hogy ott van a fokhagyma, érződik a fűszerek, és valami olyan kavalkád jön, hogy nem lóg ki belőle semmi. És hozzá, én megmondom, hogy ezek is itóka, ami meg Jánosé, ugye? Igen. A házigazdáé, hát a kettő harmónia, tényleg semmi nem kell. Akkor már egy a bor. Csodálatos tud lenni, így van. Egyébként a mai nap, illetve a mai napi főzés két részből fog állni. Én leszek mai nap az italfelelős, és itt fogom elkészíteni nektek ezt a különleges italt, bent pedig vár rám két gyönyörű, csodálatos hölgy, akivel ezt az autentikus receptet osztom meg majd veletek. Úgyhogy, na, akkor gyerünk! Nem is tudom, mivel kezdjek. Azt hiszem, először megnézem a hölgyeket. Már hallom a tüsténkedést. Jó napot! Kész csokolom, hölgyeim! Háj, de jól néznek ki, és ez az egész kis millió. Hát hoztam egy kis kocintos italt, egy kis finom almalevet, jó? Nagyon örültem, hogy akkor itt lehetek, és hogy akkor tanulhatok. Mert a jó szakács is holtig tanul. Először is mutatkozunk be, tehát ki kicsoda. Engem már ismernek a... Én a Sándorné Manci vagyok. Manci. Igen. És ugye a ház úrnője? Szőlősi Emese vagyok. Emese. Manci és Emese. És Lázár. És akkor már így össze is jött a kis csapat. Jó. Látok itt egy gyönyörű szép teknőt, töltőt. Akkor Manci. Hát régen ebbe kevertük mindenféleképpen, csak nem ennyibe, hanem nagyobba, mert akkor tisztautoroztunk a sokkal nagyobb, vagy több volt. Na. Igen. Nagy családnak kellett. És akkor beletesszük a hozzávalót. Na mi a hozzávaló? Tehát ami mondjuk itt van, az most azt látom, Hát hogy... szerintem májtüdő is benne van. A máj, a tüdő, és akkor egy kis kövérje. Hát kicsit belekavarok, hogy azért érezze mindenki, hogy azért ebben van anyag. Van, ki van már szép, hűtve, jó, de ugye ez még is. melegen lett Igen, ledarálva. Mióta készíti, Manci, ezeket a ételeket? Azt lehet mondani gyermekkorom óta. Na, hát az nagyon jó. Hát, Hát akkor van benne rutin. Mink belenőttünk. Belenőttünk. És ugye az én anyukám az elég korán lerobbant, és rám maradt. És akkor kellett csinálni. És akkor valakinek muszáj volt Na csinálni. de a hagyományőrzés lényege voltaképpen az, hogy most én is itt állok, már is vagyok fiatal, de tovább tudom adni. Igen. Hála a social médiának most aztán ez a derecskei recept hús Csak már most, ismert lesz. Igen, mi nagyon egyszerűen csináljuk. csináljuk tényleg, mi mert hogy- különleges dolgot semmit se tettünk bele. Fűszerezés nekünk csak a só és a bors. Én is azt mondom, nem kell variálni, viszont az a máj, az a tüdő, az a disznó, amiből van, Igen, azt jól igen, tudom, hogy igen. ez helyi disznóból van Igen, szintén, igen, és itt igen, néztem ezt a kis néztem ezt a kis farmot, ami nem is annyira kicsi, és tényleg látom, hogy GMO-mentes takarmánnyal, finom, tisztított vízzel Hát ez az etetik, nem itatják. mindegy, hogy milyen a maga a hízó, amiből kikerül. Igen. Beleöntsem, vagy kézzel beleverjük? Hogy van ez? Ha megyen így, Aha, megyen. Hogy nem ennek? abban, amiben megfőtt a hozzávaló, a máj meg a... Ez csak azért, hogy a darálásnál
könnyebb legyen lehajtani. Nagyon jó. Igen, és akkor jön hozzá. Van, aki a Rizs. Hát igen, mert az arányok azok nagyon fontosak, de igazából valahogy így nem lehet, mert rizs között is van különbség, máj között. Igen, ezt érezni kell, ugye? Igen. Hát az az igazság, hogy nem dekáztunk valamikor. Igen, ugye? Azon, hogy jött és... Semmit se. Annyira tudtuk már, mehet bele. Annyira tudtuk már, hogy mennyi mennyiséghez mennyi kell. Igen. Egy hízóhoz mennyi kell. És itt a ház ura is, bocsánat, már beszállt itt a nagy készítésben. Anya bele felhúzza. Aha. Nem lesz jó, mert fogom én. Ennek az a lényege, hogy én... Aha. Nagyobb teknő kellene neki. Igen. Hát akkor most megpróbáljuk ezzel a kis teknővel, nem? Hát, muszáj. Ha más nincs. És jó. Az a lényeg, hogy ezt nem gyurkászni kell, csak így összemorzsolni. Aha. Nem szabad gyúrni, hogy ne törjön a rizsa. Nem gyurkásszuk, gyerekek, hanem össze. Igen. Hát így fejezem ki magamat. De nagyon jó, nekem nagyon tetszik, hogyan szépen, ízesen beszél. Hát ilyen derecskeiesen. Derecskei, de nem, mert ennek a hanglejtésnek, a beszédnek is van egy ereje, van egy dinamikája, és az annyira jó, hogy ettől lesz az ember boldog. Derecskeiesen, ahogy mi meg igen, hát pontosan. Só. Na. És bors. Só és bors. Na, és itt van, aha. Nagyon most jó. Ez most őrölt. Aha. A frissen őrölt bors, hát azért, na nem mondja senki nekem, hogy az... Jó. Igen. Mert én úgy szeretem látni, hogy jó. Jó. Igen, mert egyébként azt is kevesen tudják, hogy ha például egy ilyen előre megőrölt borsot kijöntök ide a tenyeremre és szippantok egyet, tüsszögök. Ettől nem? Úgy van. Persze, mert náthás vagyok. Ne. A sóból is így kérek ide, jó? Tényleg nem, próbáljátok ki. Az is a marokra, ugye? Igen. Egy marék bors, egy marék só. Várja. Szóval, kedves fiatalok, ti, akik most nézitek ezt a videót, szóval régen így készült, és háztájnál ma is így készül. Régen ugye az volt a disznóvágás lényege, meg az ilyen ételek készítése. Nem mindenütt, bocsánat, hogy beleszóltam. Igen. Nem mindenütt így készítik, derecskén se. Aha. De igen, mert van, aki egy kis hagymát is tett bele. Na jó, hát ennek is ugye a számos verzióra létezik. Igen. Én most pont azon vagyok, hogy azért megmutassuk, hogy ápoljuk a hagyományokat, és hát, hogy legyen fönn a social médián ez is, hogy bizony, annó ezt mi így csináltuk. Igen, ugye? Jó kedve hangulattal. Igen. Tényleg, igen. még a nap is süt. Jó, Istenem, de sokat megcsináltunk valamikor. Meg valamikor nem daráltunk, hanem az emberek kézzel vágták. Így a kést. Na, ahogy úgy az az igazi meló. Azért az egy... Mert nem volt daráló még régen. Igen. Manci már összekevertem, semmi dolgom nincsen. Jó, teljesen. De hát azért, de érezni, igen, hogy megfelelő zsiradék van benne, hogy szépen könnyen szeli a rizst, tapad össze vele, de mégse áll össze olyan nagyon egynemű masszává, és ettől lesz azért egy hurkának az a lényeg, hogy azért könnyű is legyen. Bizony. Ugye? Bizony. Az illata nagyon jó. Most, hogy a só... És a sója is, azt meg szoktuk kóstolni, mert hogyha nem elég bele, akkor teszünk bele. Na, hát én azért megkóstolom én most is. Nekem jó. Érezzen a só is, meg a bors is. Igen, és egyébként ezt nehéz eltalálni, de inkább sós legyen, tehát érzetre. Amikor ezt még utána kifőzzük. Igen, és akkor a bél miatt. Igen. Na, akkor most gombócozás, ugye? Gombócozás. És akkor mehet is már a... Úgy megy a töltőbe. Na hát, ahogy akkor ígértem, a hölgyeknek is, meg nektek is, akkor elkészítem ezt az italt, amely kiüti a forralt bort. A kutyafáját neki ez a Lázár Jaulit hagyott minket, ránk hagyja a nehezit. Először is ugye kell hozzá almalé, és az a legjobb, hogyha 100%-os, magas minőségű almalevet használtok, az almának az ízére ugyanis nagyon nagy szükség van. És kevés olyan gyártó van egyébként, egy kezemen meg tudom számolni, akinél olyan maga az íz, mint például ennél az almalénél. Tehát veszünk egy rész almalevet,
friss szűrt almalevet, és egy rész habzó bort. Hogyha nincs habzóbor, jó a pezsgő is, csak úgy még ütősebb lesz. Ezt öntsük bele egy edénybe. Ennek az italnak ugyanis a pezsgését a habzóbor vagy pezsgő, az ízét pedig kimondottan az alma határozza meg. Vegyetek aztán egy darabka fahéjat, na, hogyha nincsen otthon ekkora, elég lesz belőle csak egy darabkányi, így, ezt úgyis ki fogom utána venni belőle, ez is mehet bele. Ami még fontos, és kell hozzá, az egy kis szegfűszeg, illetve egy kis szegfűbors. A lényege az, hogy mielőtt beleraknánk, pirítsuk meg őket, gyengéden, így, és ezt követően rakjuk bele. Azért kell egy picit megpirítani, hogy aktivizáljuk azokat az illó olajokat, amik bennük vannak, és így még kellemesebb lesz ez az ital. Körülbelül egy 3 deci vizet is adok hozzá. Jó. Ez követi a friss gyömbér. Gyömbérből csak annyi a dolgotok, hogy vágjatok egy 5-6 szeletet, ilyen vastagabb szeletekre vágva. Akkor most jöhet hozzá egy narancs szelet, illetve 2 lime. Egy ilyen szép szeletkét beleeresztek, így. Egy ilyen szép lime-ot is bele, így. Jó. Ami még kell bele, az egy pici szörp, méghozzá bodzaszörp, körülbelül egy olyan fél decinyi, és az egészet aztán elkeverem. Ilyenkor rakhattok hozzá még 5 evőkanál barna cukrot, hogyha nem annyira, akkor csak 2-t. Jó. Hát ez körülbelül 2 evőkanálnyi. Így. Na most meg kell várni, míg az egész fölforr, egyet forr. Tehát az első forralásig kell melegíteni, utána lekapcsolni, és hagyni állni egy picit. Na, föl is forrt, és akkor, ahogy mondtam, jöhet bele az Aperol. Tehát egy nagyon picit teszünk bele. Ennyit. De mivel ugye az arány nem erről szól, ezt beleöntjük. Így. Aztán ki milyen alkoholos, alkohol szintre szeretné emelni az italt, de nem feltétlenül az alkohol a lényeg ebben. Egyébként nem olyan magas az alkoholtartalma, hanem inkább ez a kesernyés íz, ami így az édes és főleg az alma ízével, a gyömbérrel, a lájmmal, a fahéjjal, a szegfűszeggel összekeveredve egy fantasztikus itallá emeli. Na, lehet-e helyettesíteni? Nem, sajnos pálinkával nem működik. Jó, és nézzétek, a színe is ilyen narancs színű lesz. Na, úgyhogy most tálalok belőle akkor egy pár adaggal, és akkor beviszem a hölgyeknek. Atya világ, te jó Isten! Hát ez nem semmi. Hát gratulálok. Milyen gyönyörű. Na hát én ilyeneket nem tudnék készíteni, az biztos. Nem semmi meló. És ilyen gyorsan? Az asszonya már szépen le tudta engedni, én csak csodálkoztam rajta. Aha. És a házura hol van? Mert hogy hoztam ott akkor van, ebből a... Gyere, légy szíves. Nem úszod meg. Fogd meg, légy szíves. szekert. Így. Hát akkor meg pláne. Na itt van az az ital, amit... Jaj, megteszed, hogy kiveszem. Nem volt kisebb fahéj nála. Hogy akkor adnék ebből az italból egy kóstolónyit. Szegfűbors, szegfűszeg, almalé. Alkoholos, remélem. De van benne egy kis alkohol, úgyhogy csak óvatosan, de nem olyan, mint egy pálinka. Mármint, hogy nagyon kellemes, visszafogott, ellenben van egy ilyen kis kesernyés íze, ami ettől a aperótól van. Na, hát akkor kellemes íze van. Kóstoljátok meg, és kíváncsi vagyok én már ittam, kíváncsi vagyok a véleményre, hogy kinek mennyire jön be. Van egy kis bodza benne, bodzaszörp, van egy kis aperol, narancs, gyömbér. Ez igazából egy gyógyital. Hát nagyon finom. Nagyon finom. Nagyon. Na, akkor viszont akkor most én ezt megsütöm. Meg, mert nagyon érdekel. Nem, jó. Igen, azért van. Köszönöm szépen. Hogy én most meg fogom sütni akkor a hurkát, és akkor szeretném, hogyha foglaljatok helyet, megterítünk, és akkor együtt eszünk így, jó, aki benne van.
Hát lányok, hát mit is mondhatnék? Hát ez gyönyörű. Egyszerűen hát az illatok, a színek, és ez a csodálatos millió, ez a gyűjtemény, amit ugye hát nektek, meg férjednek köszönhetünk, hogy itt tényleg minden összegyűlt, hát ebbe a környezetbe itt elfogyasztani ezt az ételt, megmondom, le vagyok nyűgözve, és gratulálok, hogy ilyen lendületesen, így, ilyen energiával, így ápoljuk a hagyományokat. Hát ez valami fantasztikus. És hát az illatok. Jó, akkor erre én hagy ragadjam meg az alkalmat, hogy akkor megköszönjem a vendéglátást, meg ezeket a recepteket. Nagyon sokat tanultam, remélem ti is, és akkor tartsatok velünk legközelebb is. Mi most hatalmas nagy lakmározásba kezdünk, és jó étvágyat mindenkinek, és egészségünkre. Sziasztok, és hát akkor ennél rosszabb ne legyen. Na, még annyit azért megkérdeznék, hogy azért a savanyúságot nem látom. Ellenben a szilva befőtt itt van. Igen, mert amikor régen még, amikor csináltuk a disznótorokat, akkor hurkavacsora volt. Igen. És akkor a hurkavacsorához nem savanyúságot, hanem szilvabefőttet fogyasztottunk. Töltés után meg lett tabálva, forró vízbe bele egy pár percre, hogy a nyersbelet összekapja, ne nyersbél maradjon, és aztán ment sütőbe. Nem is sütőbe, hanem kemencébe. A kemencébe sütöttük a hurkát, kolbászt, és az én apám mindig megkövetelte, hogy pogácsa is legyen. Hát, akkor megidéztük, mert itt van. Igen. És akkor pogácsát is sütnünk kellett. Akkor tehát a hurkavacsorához. így a teljes, hogy ebből a gyönyörű pogácsából, akkor még azt is teszünk mellé, és akkor igen. Így a hurkavacsora. A pogácsa, mondjuk ez egy ilyen kis növekűzin, egy ilyen kis aprócska, hát ebből ennyit többet fogunk enni, de ez most csak mi. Igen. Akkor jó étvágyat kívánok, és most tényleg ne fogjuk vissza magunkat. Köszönjük szépen. Én köszönöm, hogy itt lettem.